Ezt az Alfa Romeo Giulietta Quadrifoliót fogjuk kitakarítani. Történetesen ez a saját autóm, és 4 év után először van arra időm, illetve először tudtam időt szakítani, hogy leellenőrizzem, illetve ha szükséges, akkor kitakarítsam a szívójáratait. Ez egy 1750 köbcentis turbóbenzines motor, közvetlen befecskendezéssel, alapból 235 lóerő, van benne egy első generációs részcsip, ami körülbelül ilyen 12-3%-ot tesz még a teljesítményre. Igazából tavasszal én teljesítmény optimalizációt szeretnék végeztetni rajta, ezért érdekes számomra az, hogy milyen állapotban van a szívórendszer. 7000 km-enként olajcsere van benne, a belevaló Quadrifoglio 540-es olajjal, meglátjuk, hogy mit találunk. Ez alatt a 7000 km alatt egyáltalán nincs semmiféle olajfogyasztás, tehát a olajmérő az marad ugyanott, ahol fölöntön. Az autóban 164 000 km van jelenleg. Ezen a motoron maga a szívó járatok és a szívó sor a tűzfal felé néz. Ez lényegesen megbonyolítja a tisztítást, de még mindig sokkal egyszerűbb, mint egyes Peugeot és francia autók, ahol a szélvédő igazából rálóg a szívó részre, és a szélvédő alatt kell dolgozni gyakorlatilag. Itt az ilyen műanyag alkatrészeket, csöveket, csatlakozókat, ami olyan, azt mindet melegíteni kell, mert nagyon könnyen elfogyat. Na kérem, elérkeztünk ahhoz a pillanathoz, hogy a szívótorok le akar jönni. Tömítéseket azt evidens módon cserélünk. És akkor lássuk a szelepeket. Itt már a leszerelt szívósor látható, igazából ebben szennyeződés nincs, mivel benzines autó, gyakorlatilag EGR szelep nélküli, úgyhogy maga, ami van benne, olajos lerakódás, az a turbótól és a PCV szeleptől, a kalatergáz elődő szeleptől, ami bekerül, olajgőz, ez található benne. Dízeleknél nem így van, dízeleknél általában az egész szívótorok, szívósornak a belső területe az box lerakódásos, ez nagy mértékben függ ugye a motor állapotától, az injektorok állapotától, az EGR szelep állapotától.
Igazán nagy lerakódás nincs maga a szívószelepeken, de a szárakon, illetve a tányérnak a felső felületén látszódik egy minimális lerakódás, amit ma készórással el fogunk távolítani. Én véleményem szerint 1-2 lóerőd ez is számítani fog igazából, és ugye a tiszta szívótorok és szívórendszer az alapkövetelménye a motor teljesítmény optimalizálásnak. Ezek a kisebb-nagyobb mértékben kialakult cox lerakódások ugye jelentősen befolyásolják nem csak a teljesítményt, hanem az üzemanyagfogyasztást is. Itt az én esetemben, illetve ennek az autónak az esetében ez ilyen 9-10 liter körüli átlag volt, ami egy ilyen teljesítményű autónál ez teljesen normális, tehát én úgy gondolom, hogy többletfogyasztás nem volt, de 1-2 deciliter biztos fog 100 kilométeren számítani az, hogyha kitisztítjuk. Komolyabb lerakódások esetén ez az üzemanyag többletfogyasztás, ez elérheti a 1-1,5 literes többletet is, tehát ha 1 literes többletfogyasztással számolunk egy közepesen szennyezett szívórendszernél, az 10.000 kilométernél, tehát egy normál olajcsere periódus alatt ez 100 liter többletüzemanyagot jelent, ami a 480, illetve most a 650-60 forintos üzemanyag árakkal, az már 50-60 ezer forintos többletköltséget jelent. Szóval összegzésképpen elmondhatom, hogy alsó fordulatszám tartományba sokkal jobban gyorsul az autó érezhetően, tehát érdemes volt kitisztítani, annál is inkább, mert így most már nyugodt szívvel tudom vinni a teljesítmény optimalizációra, és majd meglátjuk, hogy a pad mit mutat. Köszönöm szépen a figyelmet, örülök, hogy velem tartottatok.